Tisztelettel köszöntöm a kollégákat itt a Mézáruház tájoló kis adásában. Ezzel indítjuk el, ezzel az első regisztrációs adással, vagy kis videóval indítjuk el a tájoló nevű videós segítségeinket. Lesz ebből több, mindenféle témában lesz majd marketinges, abban fogunk kezdeni, de lesznek ilyen technikai beállítási jellegű kis videók. Szóval ebben indulunk, hogy hogyan kell regisztrálni a Mézáruház felületére. Nagyon egyszerű, gyorsan végig tudunk rajta menni, de többen jelezték így az elmúlt időkben, hogy jó lenne egy ilyen segítség, nem mindenkinek egyértelműek a felületek, és ugye ez nem tart sem eddig, összerakunk gyorsan egy ilyen kis prezentációt, és akkor könnyebben tud mindenki eligazodni. Na nézzük, hogy hogyan tudunk menni. Elő kell vennünk, megosztottam én már a felületet, előveszünk egy új böngészőt, nekem itt már be van állítva a Mézáruháznak a felülete, ugye ékezetes domén nem felejtjük el mézáruház.hu, ha fölmegyünk ide a Mézáruház webshop oldalára, akkor fönt a felső fattyú menüsorba, hát persze, hogyha nem lenne itt, majd odébb tesszük mindjárt, a beállítások. A felső menüsorban itt a legvégén jobb oldalt egy Mézáruház Partner Program menüt raktam ki. Itt vannak a lépések, a belépő felület, a csomagválasztó felület, a termelői adatok megadása és a termelői fiók regisztráció. Egyébként ezek egymásból nyílnak majd, egymásból jönnek majd. Azért tettem ide külön, mert utóbbi időben kicsit felborult, illetve nem mindenkinek jelent meg úgy, ahogy kellett. Ugye ez böngészőtől függ, interneteléstől függ, van, aki laptopon, van, aki telefonon megy. Tehát itt most betettük külön ezeket a menüpontokat, hogy ezeket kell, ezt a pár lépést kell megtennünk, hogy teljes egészében tudjunk regisztrálni a Mézáruház felületén. No nézzük, a beléptető felület. Ezeket a felületeket egyébként több helyről el tudják érni, ez ugyanúgy, mint bármi más az interneten, hogy több irányból el lehet érni ugyanazt a felületet. Ezt már ismerjük, itt leírjuk a Mézáruház működésének a lényegét, hogy hogyan kell elképzelni, hogyan lehet benne részt venni, miért jó, miért fontos, hogy részt vegyünk egy ilyen programban. Nyilván itt vannak az anyagi része és a részvétel feltétele is, illetve legvégén hagytunk, ezt nagyon ajánlom, hogy tekerjenek le idáig is, egy ilyen technikai információs, vagy itt nagyon pontosan, még pontosabban még fönt leírjuk, hogy mi az, amire tudnak számítani, milyen kérdések lehetnek, ezek a leggyakrabban feltett kérdésekre ugye szoktunk felelni. Jó, tehát itt gyakorlatilag nincsen más dolgunk, mint hogy fogjuk, elvégezzük ezt a pár adatot, adunk egy vezetéknevet, adunk egy keresztnevet, ha lehet, akkor helyesen adjuk meg, és adunk egy e-mail címet. Én már annyit teszteltem a rendszert, hogy már nem tudok annyi e-mail címet csinálni, úgyhogy nekem mindig be fogja dobni. Idője átmegyünk a csomagválasztóba, a csomagválasztónál ki tudjuk választani azt a csomagot, amelyiket szeretnénk, itt el tudjuk végezni ugye a kifizetését, látjuk, hogy hogyan megy 4500 forint például a fias csomagnál egy termék megjelenés egy évben, ha valakinek több terméke van, ki tudja választani, és innétől tovább tud menni a kosár folyamat a fizetési oldalra. Itt ezt kell végigmenni, én ezen most nem megyek végig, ugyanúgy, mint bármely más webshopba, ugyanúgy kell kifizetni, ugyanúgy kell ezt, és a végén megvannak ugye a szokásos visszaigazolások, e-mailek, automatizmusok. Tehát ez megint rossz helyen van, tehát gyakorlatilag így tudjuk az első két lépést nagyon gyorsan, én azt bezárom, mert ez már nem kell, az első két lépésünket, a belépő felületet, ahogy végigmutattam, és a csomagválasztó felületet, így tudjuk gyakorlatilag pár perc alatt átnézni, vagy hátolvassuk, akkor nyilván több. A következő lépésünk a termelői adatok megadása, ezt külön mutatom meg, egy ilyen felületet kell kapjanak. Ezek a termelői adatok azért kellnek, mert nem lehet ugye enélkül forgalmazni, egyrészt kell a GDPR miatt is, kell az általános szerződési feltétel miatt is, illetve nyilvánvaló valamennyit közölnünk kell magunkról a vevőink felé, látni fogják, hogy hova és miért kerülnek ezek az adatok. Egyszer gyorsan megadunk, hát ha még tudnék is írni.
Temesi Csaba, ez már ide be van véve. Méhészet megnevezése. Azt javaslom, kollégák, hogy a bejáratott nevet használják, amit önök már megszoktak, amit megszoktak az eddigi vevőik önöktől. Ha nincs, akkor érdemes olyan fantázia nevet találni, vagy esetleg valakik most kezdik, olyan fantázia nevet találni, ami a névhez kötődik, a személyükhöz kötődik, és esetleg még egy földrajzi névhez, mondjuk Temesi Méhészet Siklós, vagy bármi ilyen, vagy Temesi Méhészet Drávafok. Tehát megadni olyan nevet, de teljesen természetesen ez abszolút szabadon választott, mindenkinek az egyéni ízlése, egyéni stratégiája, marketingesének a tanácsa az, ami mérvadó lehet, illetve ami már bejáratott. Nagyon fontos, hogy ezt ne nagyon változtatjuk. Megvan a méhészetünk neve. Ahogy elkezdik megtanulni az algoritmusok, egyre több helyen nyoma van az online világban, ezt ne nagyon változtassuk, mert örökké előről kell kezdeni, és több problémát okoz, mint hogyha egyszer akár még ha kevésbé jó sikerült név, mintha egyszer azt meghagynánk, mert évek óta használjuk. Na, akkor nekem legyen mondjuk ez Temesi Méhészet Siklós, ez már ott is van. Termelési mód, értelemszerűen bepipálunk valamit. Őstermelő egyéni vállalkozó szövetkezet társasvállalkozás, a jogi formája a társasvállalkozásnál, a KKT, a közkereseti társaság szerintem már nincs is jogilag. BT-k vannak, KFT-k, céges, egyéni KFT, vagy egyéb más társas vállalkozás, szövetkezet, ha valaki szövetkezet nevében regisztrál be, ugye vannak ezek a termelés értékesítő szövetkezetek, például egyéni vállalkozó őstermelő értelemszerű valamelyiket, amelyikkel beírjuk. Székhely címe, legyen a Siklós, 7800 Corvin 2000 megvan. Kapcsolattartó neve, azt kérem, kedves kollégák, olyan kapcsolattartót adjanak meg, aki ezekben a felületekben alapszinten el tud tájékozódni, az online világban nem tudjuk elkerülni, körülvesz minket, ettől már nem fog szabadulni az emberiség, muszáj eligazodnunk valamilyen alapszinten ezekben az online ezeken az online felületeken, olyan kapcsolattartót adjanak meg, akik cselekvőképesek az online világban legalább alapszinten. És Csaba, mondjuk én vegyük azt, hogy az vagyok, adok egy e-mail címet, ez már ugye itt megvan, olyan e-mail címet adjanak, kedves kollégák, ami él, amit használnak. Nagyon fontos első alkalmakkor az e-mailbe, attól függ milyen levelező rendszer, de ugye több kategóriája van a beérkező leveleknek, például a Gmailbe, ugye a Google-nek a rendszer a Gmail, ott ugye vannak ezek a spam kategóriával, bekerül eleve a levél, hogyha nem ismeri még fel a rendszer, vagy bekerülhet például a promóció kategóriába is a levél, vagy bekerül még az újdonságokba. Na most, amikor máshova kerül az első levelük, más kategóriákban, fogják meg és húzzák át, vagy jelöljék meg, hogy tegye át a rendszer az elsődleges bejövőbe, és ezt egyszer megteszik, attól kezdve nem fog spambe kerülni, nem fog a promócióba bekerülni, nem fog egyéb más kategóriába bekerülni a levél, hanem rögtön bekerül az elsődleges helyre, és akkor már nem fog elveszni. Belföldi telefonszám legyen nekem a sajátom. Az adószámot gyorsan megadjuk, de hát ugye ezt már tesztelések során megadtam, tenyészkódot adunk meg gyorsan egyet, adunk egy feliratosat, mindenki nyilvánvalóan a sajátjait, és akkor termékek felsorolása. Több módon lehet, én azt kérném, hogy egyértelmű, ha nem, akkor amúgy is vissza fogunk majd kérdezni, hogy pontosítsuk. Itt elmondom, hogy kollégák, a termelő adatoktól, a regisztrációtól, bármitől függetlenül az önök fiókja akkor fog elindulni, akkor lesz nyilvános az önök termelői oldala, amikor minden veszőcske az önök jóváhagyásával helyre kerül. Tehát addig nem lesz nyilvános, addig nem fog elindulni, és függetlenül attól, hogy mikor fizetik ki vagy mikor jelentkeznek a termelői partner programba, akkor fog elindulni az egyéves időszakuk önöknek, amikor tényleg jó a felület. Én azt javaslom, hogy ne húzzuk sokáig, egy pár hét alatt szokott lenni, mire a kollégák a fényképet összeszedik, a leírást összeszedik, na most átgondolják, hogy melyik termék, milyen áron. Van, aki mondta, hogy most ne tegyük föl, mert most jönnek az új címkékkel tegyük föl, megvárjuk persze, amíg mondják, akkor indítjuk el, de mivel idő kell, hogy nyomot hagyjunk az online világba, az algoritmusok megtanulják a nevet, a termékeket, összepárosítsák mindenféle elérhetőséggel, és
Hát szóval ez idő kell, nekünk föl kell tenni több felület ezeket a termékeket, ahogy mondtuk is a webinárban, aki a Mézárvász Partner programban benne van, most már 11 felületen föl vagyunk. Nekünk is idő kell, amíg föltesszük a különböző felületekre a termékeket, és elkezdjük kialakítani azt a hálót, amely háló tudja majd hozni önöknek a vevőt az online világba. Tehát ezért ezt ne húzzuk sokáig, tapasztalatom szerint 1-2 hét alatt megvan, egyébként gyakorlatban ez úgy fog menni, hogy amikor megvagyunk a termelői regisztrációval, adatok megadásával és a regisztrációs díj, illetve az éves díj kifizetésével, akkor mi létrehozunk egy mappát, a Google platformon, ugye ez egy előfizetős platformon létrehozunk egy mappát, és azt a mappát fogjuk később használni, mint ilyen digitális raktárat. Abban a mappába fognak önök tudni beletenni fényképet, leírásokat, abba fogunk oda tudni tenni olyan közös dokumentumokat, amit közösen szerkesztünk, nagyon jól működik ugye ez a közös szerkesztői felület, szóval, hogy akkor már, amikor megvan ez a 3 lépésük, akkor már utána a többi az sokkal személyesebb ügyintézéssel fog menni, sokkal közvetlenebb kapcsolattartással, mint ezek az online, ez a 3 online felület. No, termékek felsorolása, nézzünk egy akácot, legyen valakinek egy akácméze, és akkor mondjuk azt, hogy egy 950 grammos, és mondjuk azt adjuk most már 4500 forintért, aztán legyen egy akácunk még mondjuk 500 grammos, azt adjuk, tudom én, 2800 forintért adjuk, aztán legyen egy vegyes virágméz, vegyes virág és méz, ezt mondjuk legyen ebből is egy 950-es, de ezt mondjuk akkor adjuk, nem tudom én, 3500-ért, legyen ebből egy 500-as fajta, egy 500 grammos, az pedig legyen mondjuk, nem tudom én, 1750, akkor legyen 2000 forint, és így tovább, és így tovább. Tehát itt most jöjjön kinek milyen terméke van, stb. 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 Azt jelezném, hogy ezeket az árakat most megadják, feltesszük, elkészül a webshop, elindul a forgalmazás, bármikor meg tudják változtatni. Kedvezményeket tudunk adni, önök szólnak azokon a csatornákon, amiket megbeszélünk, van akivel e-mailben, van akivel chat felületen, a Facebooknak a chat felületén, van akivel telefonon, van akivel SMS-ben, ilyen is van még, van akivel közös megosztott dokumentumba kommunikálunk, van akivel e-mailbe kommunikálunk, mindenre nyitottak vagyunk, nagyon rugalmasan kezeljük, ez nem is működne más, hogy csak úgy, hogy rugalmasan kezeljük, bárhol írnak, én szinte pár órán belül látom, akár a chat felületen, akár az e-mailbe jön, pár órán belül, attól függ, mi az ember, én egy pillanatot át tudom írni, hogyha változik a termék ára, vagy önök le akarnak venni egy terméket, mert éppen elvitték, és akkor nincs abban a termékből, akkor azt nekem le kell venni a felületen, azt kérném, hogy akkor azt jelezzék nagyon gyorsan. Oké, tehát itt megadjuk a termékeket és az árait, utána a szolgáltatási csomagot kiválasztjuk, amit ugye második lépésben kifizettünk szolgáltatási csomagot megfelelően, ugye itt kiválasztjuk annak, hogy melyik felelt meg, és akkor van a terméknek a vonalkódja. Ezt jelzem, hogy nem kötelező, itt nem, van, ahol kötelező a termékek vonalkódja, és nincs a kollégának, oda én nem tudom feltenni a terméket, sajnos ez kötöttség. Van, ahol eltűrik, hogy nincs vonalkód, van, ahol nem tűrik el. Van, ahol elfogadják az egyedi vonalkódot, van, ahol csak ugye a GS1 Hungary-nek a cégprefix alapján generált vonal, ez az EAN13-as vonalkódot fogadják el. Most ezzel nem tudok mit tenni. Érdemes egyébként megcsinálni vonalkódot, de ennek is megvan az ideje, ki mikor jut el oda, hogy olyan helyen forgalmazon, ahol anélkül már nem megy. Jó, termékfotókat, mindenről van fotó, vagy csak pár termékről van fotó, saját készítési fotók vannak. Jelzem, hogy saját készítési fotók is lehet nagyon jó minőséget készíteni, bátran kísérletezzenek vele, mert érdemes. A termékfotós, persze a szakember és egy fotós készíteni műterembe a képeket, az nyilván magáért beszél, és látszik rajta, hogy szakember készítette, 5000 forint körül van egy termékfotó, de ezt beszéljük meg a környékbeli fényképésszel. Az is nagyon jó, de én szerintem lehet olyan szép képeket készíteni. Van is erről kis e-bookunk, amit kiadtunk már, hogy hogyan lehet otthon nagyon szép termékfotókat készíteni. No, méhészet bemutatása, pár mondat, bármiről, pár mondat, amit fontosnak tartunk.
magunkról elmondani. Itt nagyon fontos, nézzék meg kollégák, hogy a mézáruházban a kollégák hogyan jelentek meg, mit tettek föl, mennyit, annyi bőven elég. Az online világban nagyon szeméten tud lenni a megjelenés, hogyha nincs mögött az arcunk, ha nincs mögött ember. Most aki nem szeret fotózkodni, és még a saját felületésre szeretné visszanézni az arcát, húzzon fel egy méhészről, hát nyisson meg egy kapcsolat, és akkor ott le lehet fényképezkedni. Ez a bizalomépítésben rettenetesen fontos, hogy lássák azt a vevők, hogy igen, emögött van egy élő húsvér ember, aki méhészkedik, aki tudja, hogy mit csinál. Ugye ez nekünk az egyetlen nagy erősségünk a multikkal szemben, amik szinte mindent letarolnak, olyan erőforrásaik vannak, anyagi, emberi, idő, fizikai, olyan erőforrásaik vannak, amit mi nem tudunk, mi egyetlen egyet tudunk adni, azt a személyes személyiséget, azt a személyes megjelenést, amely a termékünk felé tudja a vevők figyelmét fordítani. Tehát itt a bemutatkozásnál nagyon fontos az, hogy a brandépítésben, a saját termékük megismertetésében, elfogadásában, vevőkör kialakításában jelenjenek meg személyükkel, mondjanak el magukról pici kulisszatitkot, na hogy mégis láss, hogy hoppá, hát van egy ilyen feldolgozója, ott van a méhese, esetleg családi körülmény, a gyerek is besegít, vannak ilyen fotóink is, tehát ezek nagyon fontosak, én javaslom, hogy mutatkozzon be picikét emberként, méhészként, nem csak kereskedőként. Jó, egyéb más, amit fontosnak tartok, ide szintén bármit leírhatunk, bármit írhatunk, és akkor csatlakozom a Mézáruház Partner programhoz. Itt alul van még egy kis részt, kérem figyelmesen olvassák el, egyébként innét át fog terelődni majd vissza a Mézáruház honlapra, ugye a navigáció, és meg kell csinálnunk a regisztrációt, a fiók regisztrációt. Maga a partner program, az adatok megadása, ez ennyire gyors, ennyire egyszerű, látják, hogy pár adatot kell megadni, talán leghosszabb kitölteni a termékeinket, hogy mit és mennyire adunk, azon kívül pipálni kell. Ha ezt később adják meg nekem, én elkezdem felépíteni az adatbázist, ugye a webshopot elkezdem kialakítani, és amikor megérkezik ez a leírás, akkor felteszem, addig pedig a termékek fontosak, hogy induljanak el, lehessen elkezdeni értékesíteni. Én majd nyilván egy kis köszönőszöveget, amíg nem lesz meg ez a leírás, fel fog tenni mindenkinek a személyes oldalára. Ugye Mézár ez úgy működik, hogy van egy személyes oldalunk, amit csak a termelőé, oda fogja irányítani a vevőit. Jó, és akkor a csatlakozó a Mézár partnerprogramba, feldolgozzuk, és ide visszajutunk, ugye, ugyanoda, mint itt felső fattyúványúsorban voltunk, ez a termelői fiók regisztráció, ez ugyanide visz visszakerültünk. Itt regisztrálni kell egy fiókot. Azért kell regisztrálni, mert az affiliate programban csak így lehet részt venni, illetve ez is egy olyan kommunikációs felület, amely már csak a partnereknek szól, nem másnak, nem külsősöknek, azoknak a partnereknek, akik elindulnak új értékesítő csatornák képítésén, illetve új vevői kör kialakításán. Nagyon egyszerűen kell regisztrálnunk, e-mail cím, na, én szerintem megint már ismerni fogja, ha nem, akkor kitöröltem. És adjak egy jelszót meg. Jó, vezetéknév, az maradjak én, és a keresztnevem is maradjon meg. Itt gyorsan hadd szúrjam be, kedves kollégák, mindenhol így működik az online világban, hogy regisztrálunk a felhasználó nevet és az e-mail címet, azt jegyezzük meg. Nem fér hozzá az adminisztrátor sem a jelszavakhoz. Nem férünk hozzá. Hiába vagyunk adminisztrátorok, hiába kezdik a felületet, ehhez senki nem fér hozzá, más felületeken sem, nem tudjuk visszadni, ha valaki jelszót elveszti. Ezért van az, hogy egy elveszett jelszónak katt ide, és akkor adunk egy ideigleneset, tehát a felhasználói névvel és a regisztrált e-mail címmel tudnak önök új jelszót kérni, elveszítik, nem tudjuk visszaadni. Jó, tehát a felhasználói nevet és az e-mail címet azt jegyezzék meg, ha jelszó elveszik, hát egy párszor elvesztjük meg, elfelejtjük meg, rosszul ütjük be, 2 alapján vissza tudunk állítani, az automatizmus visszaállítja. Na, akkor adjunk meg egy telefonszámot. Jó, szeretnék hírlevelet kapni. Én, kedves kollégák, nagyon javaslom, hogy ezt pipálják be, nem kötelező, nem feltétel a partnerprogramnak, de nagyon sok anyagot hírlevélen keresztül juttatunk el. Azt megígérem, hogy nem fogjuk szétspammelni
2 naponta, meg 3 naponta az önök különböző fiókjait, e-mailes fiókjait mindenféle mondva csinált hírlevéllel. Egyrészt drága az időnk nekünk is, nincs időnk örökké fölöslegesen írogatni, másik részt pedig nem is szeretnénk elrabolni az önök idejét, és olyan elképesztő információs áradatban élünk, akkor az információs nyomás, hogy mi nem szeretnénk ezt még tovább terhelni, fölösleges dolgokat, csak akkor írunk hírlevelet, amikor van értelme, és amikor van neki helye. Van, amikor 1 héten megy 2-3, van, amikor 1 hónapig nem megy hírlevél, de volt, amikor 2 hónapig nem ment hírlevél, mert egyszerűen nem volt értelme. Jó, tehát ezt a hírlevelet javaslom, kapcsolják be bátran. Hozzá kell járulni az adatkezeléshez, vásárlási feltételekhez, GDPR és az ASF, tehát általánszerződési feltétel miatt ezt kénytelenek, hogy bepipálni, regisztrálunk egyet, és ennyi volt gyakorlatilag a mézáruházban való részvétel, most nem mentsel, a mézáruházban való részvételnek a technikai lebonyolítása, technikai beregisztrálása. Ugye egyszer itt van egy belépőnk, ott sok dologunk nincsen, a csomagválasztó, a termelői adatok megadása és a termelői fiók regisztráció. Ez a 3 dolog, csomagválasztó, termelői adatok megadása és termelői fiók regisztráció, ezt a 3-at kell végiglépni, és akkor minden sinem van ahhoz, hogy elindítsuk a folyamatot, hogy fel tudjam építeni a záruházat, adatok feltöltésével pedig ahogy oda jutnak, én javaslom, hogy minél hamarabb. Jó, kedves kollégák, még hadd hívjam fel egy dologra figyelmet, gyorsan a regisztrációról szól ez a tájoló, de itt jegyzem meg, itt szeretném felhívni a figyelmet ugye erre az 5. menüpontunkra, az élő ügyfélszolgálat. Nemrég indítottunk el, tám 2 hete. Ez az élő ügyfélszolgálat arra jó, hogy 1 héten 3-szor, ha rákattintunk, akkor meg is tudom mutatni, de lehet időpontot foglalni. Ezek 15 perces időszakra vannak beosztva, és az időpont előtt 24 óra a határ, azon belül már nem lehet foglalni, tehát 1 nappal korábban kell foglalni, és itt élőben tudunk segíteni bármilyen kérdésben, amiben meg nem tudok, vagy nem tudunk, nyilvánvaló, azt majd később megválaszoljuk, de nagyon sok mindenben azért tudunk segíteni, akár regisztrációval, akár marketinges témával, akár technikai dologban, tudunk segíteni, itt ez az élő ügyfélszolgálat, ezt bátran regisztráljanak, és bátran használják ki a lehetőséget. No, ennyi lett volna a tájolónak az első adása. Kedves kollégák, akkor regisztráljanak, jöjjenek a felületre, készítsék el ezeket a lépéseket, járják végig ezeket a lépéseket, és induljanak el egy új úton, hogy minél több, minél nagyobb ügyfélkörük legyen, minél több ügyfélhez eljussanak, és minél több ügyfélkörük legyen. Minden jót kívánok, találkozunk az online világban, viszontlátásra!